A Püspökladányi Járási Egészségfejlesztési Iroda az Európai Méhnyakrák Megelőzési Hét alkalmával kerekasztal beszélgetést tartott a rendelőintézetben. A Főzzünk Együtt a Méhnyakrák ellen elnevezésű rendezvényen előadásokat hallgathattak meg az érdeklődők, valamint gyöngyöt hűszettek a betegségben szenvedőknek. A részletekről Bojtorné Varga Nóra, a Püspökladányi Járási Egészségfejlesztési Iroda mentális egészségfejlesztési vezetője beszélt. Az egészségfejlesztési iroda egészségkommunikációs feladatai közé tartozik a országos kampányok helyben való megvalósítása, és ez a programunk is egy ilyen program. Az Európai Méhnyakrák Megelőzési Héthez kapcsolódtunk a Májva Virág Egyesület segítségével. A résztvevők interneten tájékozódhattak a programunkról, illetve néhány püspökladányi és járásbeli szervezetnek is küldtünk ki értesítőt a mai napról. Dr. Komoróczi Károly házi orvos, a rendelőintézet igazgatója fog beszélni a méhnyakrákról, illetve egy fiatal hölgy, Dan Beáta, aki a betegségből felépült, ő fog beszélni, a saját gondolatait fogja megosztani, és a gyógyulás útját meséli el. Eközben a résztvevők gyöngyökből karkötőt fognak fűzni. A gyöngy a HPV elleni védekezés és a megelőzés szimbóluma, az elkészült karkötőket pedig a betegségben szenvedőknek juttatjuk el. Miután megérkeztek a résztvevők, Bojtorné Varga Nóra köszöntötte a megjelenteket, s átadta a szót dr. Komoróczi Károly háziorvosnak, a rendelőintézet ügyvezető igazgatójának, aki a méhnyakrákról, a megelőzéséről, illetve a kezeléséről beszélt. Szeretettel köszöntök mindenkit, és azért is nagyon fontos, hogy ilyen sokan itt vannak, hiszen a méhnyakrák az egy nagyon komoly betegség. Én nem akarok európai adatokat mondani, mert szerintem minket a magyar adatok érdekelnek. Magyarországon sajnos évente mintegy 500 hölgy halálozik el méhnyakrákba. Ez azt jelenti, hogy minden nap egy vagy két hölgyet elvesztünk méhnyakrák megbetegedés miatt, és a megbetegedések száma pedig 1000-1500 fő évente. Tehát naponta 3-4 hölgyről derül ki, hogy méhnyakrákban szenved. A méhnyakrák, hogy micsoda, biztos mindenki hallott már a rákokról. A rák az azt jelenti, hogy a sejtek elburjánzanak a testünkben. Hogyha a hüvelyt azt a csőnek képzeljük el, a méhet meg mondjuk egy körtének, akkor a körtének azon a részén, ami a külvilággal kapcsolatban van, ott történik ez a sejtburjánzás. Tehát tulajdonképpen a hüvelyen keresztül a méhnyak az összeköttetésben van a külvilággal. Ebből is adódik, hogy ez a méhnek a legsérülékenyebb része, és ebből is adódik az, hogy milyen okok vezetnek ahhoz, hogy valakinél nagyobb esélyen alakuljon ki ez a betegség. Tehát maga ez a sejtburjánzás, ennek lehet sokféle oka, de 90%-ban is, ez egy nagyon fontos, tehát 10-ből 9 esetben egy vírusfertőzés ennek az oka. Ez a vírus, erről már sok mindenki hallott, ez a HPV vírus. Ennek a vírusnak nagyon sokféle változata van, 200 féle változata van. Ebből nagyjából 4 olyan változat van, ami a megbetegedésekért, a méhnyakrákos megbetegedéseknek a több mint 90%-áért felelős. A többi ilyen HPV vírus, az ilyen szemölcsöket okoz, ezek is megjelenhetnek egyébként a bőrön is, megjelenhetnek a szemérmtesten is, sok mindenhol, ahol nyálkahártya van a szervezetben. Ezek a szemölcsök általában jóindulatúak, esztetikai problémát okoznak, de van 4 olyan változata ennek a vírusnak, ami kifejezetten a méhnyakrákért felelős. És ez miért is fontos ez, hogy erről a vírusról tudjunk, meg ezekről a változatokról tudjuk? Azért fontos, mert hogyha azt kérdeznék tőlem, hogy milyen tünetei vannak a méhnyakráknak, akkor azt mondanám, hogy hát vérzés, rosszul lét, fogyás, hasi fájdalom, hüvelyi fájdalom, de sajnos amikor már valaki ezeket a tüneteket érzi magán, akkor már majdnem azt mondom, hogy késő. Tehát akkor, mire ezek a tünetek megjelennek, a méhnyakrák az már annyira elhatalmasodott a szervezeten, hogy már nagyon kicsi az esélye az illetőnek a túlélésre. Úgyhogy nem szabad megvárni ezeket a tüneteket. Ezek a tünetek egyébként sok minden más betegségre is jellemzőek, nem is specifikus tünetek. Tehát a méhnyakráknál felesleges beszélnünk a tünetekről, mert mire a tünetek megjelennek, akkorra már a betegség el van hatalmasodva a szervezetben. A méhnyakrákot meg lehet előzni a folyamatos szűrővizsgálatokkal, illetve a védőoltással.
hangsúlyozta a házi orvos. A méhnyakráknál a megelőzésről kell beszélnünk, és ezért fontos az, hogy létezik védőoltás ezen a HPV vírusok ellen. Ezek a védőoltások, ezek nagyjából egy 90%-os védelmet tudnak nyújtani, 100% az egészségügyben sajnos nincsen, de mindegy 90%, és mivel ezek a variánsok 90%-ban felelősek, azt tudom mondani, hogy 10 esetből 8 eset megelőzhető a védőoltásokkal. Ez egy nagyon, nagyon fontos szám, tehát abból az 500 nőből, aki meghal ma Magyarországon, 400-at meg tudnánk menteni, hogyha mindenki be lenne oltva. Csak ennyivel. Mikor kell beoltani valakit? Hát említettem, hogy a külvilággal van kapcsolatban a méhnyak. És a HPV fertőzés is nem úton terjed, de hám sérülésekkel, vagy hámon keresztül terjed. Tehát sajnos még a gumiószer sem jelent biztonságot a fertőzés ellen. Segít, de ott is egy ilyen 60%-os biztonságról beszélünk. Tehát az sem jelent valakinek megnyugtató védekezés, hogyha mindig mondjuk azt használ. Mindenképpen ez emberről emberre tud terjedni, úgyhogy érintkezik az egyik ember a másikhoz, de nem csak nemi úton lehet ez az érintkezés. Úgyhogy ezért mondjuk azt, hogy a védőoltást általában hetedikes korban adjuk, amikor még nem kezdték el a szexuális életet a hölgyek. Mert hogyha már elkezdik, akkor már megvan az esély, hogy fertőződnek. A férfiakban sajnos nem nagyon okoz ez a HPV fertőzés tüneteket. Tehát ők szépen hordozzák, és neki különösebb bajuk nem lesz tőle. És így sajnos átadják a hölgyeknek. Ezért van az, hogy minél több partnere van valakinek, annál nagyobb az esélye, hogy elkapja ezt a fertőzést, illetve minél aktívabb szexuális életet él az illető, annál nagyobb az esélye, hogy elkapja ezt a fertőzést. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy a védőoltás az egy nagyon jó dolog, és nagyon sok ember életet tudunk ezzel megmenteni, tehát mint mondtam 10-ből 8-at, tehát Magyarországon egy 400 nőnek az életét, és a maradék 100 életet is meg tudnánk menteni, hiszen hogyha valaki elmegy vizsgálatra, nőgyógyászati vizsgálatra, akkor ott történik egy mintavétel. És ez azokra a hölgyekre vonatkozik, akik most nem 7. osztályosok, hanem már idősebbek, nekik azért már a védőoltás olyan hatással nincsen, hiszen már lehet, hogy megfertőződtek, sőt, valószínűleg megfertőződtek. Tehát nekik nem ez az elsődleges megelőzés, hanem az, hogy elmegyünk a nőgyógyászhoz, és ott megtörténik ez a mintavétel. Ez a mintavétel, ez a méhnyakról egy kenetnek a levétele, és ezt utána mikroszkóp alatt ellenőrzik, és ebből meg lehet állapítani azt, hogy történik-e olyan elváltozás a sejtekben, ami arra fele hat, hogy ebből kialakulhat majd egy rák. Ha hamar kiderül, hogy valakinél elindult a sejtburjánzás, egy egyszerű műtéttel megakadályozható. A rák egyébként lassan alakul ki, tehát van idő. Magyarországon most 3 évente ingyenes ez a kenetvétel, de lehet attól 2 évente is, vagy évente is, hogyha valaki jár rendszeresen nőgyógyászhoz, és ezzel jó eséllyel meg lehet állapítani azt, hogy történik ilyen sejtburjánzás. Ennek sokféle fázisa van, és hogyha az elején sikerül ezt elcsípni, és erre is mondom, évek állnak rendelkezésre, akkor egy nagyon egyszerű kis műtéttel, ezt konizációnak hívjuk, egy ilyen kúp alakú meccést ejtenek a méhnyakon. Ezzel meg tudjuk oldani a betegséget, és tulajdonképpen semmilyen egészségkárosodás nem jön létre, nem befolyásolja az esetleges gyermekszülést utána. Tehát azt tudom mondani, hogy nagyon fontos a nőgyógyászati vizsgálat, nagyon fontos ez a kenetvétel, ez a mintavétel, hiszen ezzel azok, akik már úgymond az oltásról lemaradtak, de természetesen javasolt az oltás egyébként magasabb életkorban is, csak a hatásfoka már rosszabb, azoknál ez a legjobb módszer arra, hogy megelőzzük a méhnyakrákot. Sajnos, hogyha ez tovább terjed, akkor már nagyon hatványozottan rosszabbak az esélyek. Tehát utána a rák elkezd tovább terjedni, elkezd metasztázisokat adni, és egy
egy komolyabb betegségnél sajnos méheltávolítás jön szóba, és még az se biztos, hogy eredményhez vezet. És hát a méheltávolításnál természetesen akkor a gyermek áldásról is le kell mondanunk, tehát ezért nagyon fontos, főleg akik még szülni szeretnének, hogy rendszeresen járjanak nőgyógyászhoz, rendszeresen történjen meg a mintavétel, mert ha ez megtörténik, idejében el tudjuk csipni a betegséget, akkor tényleg ennek semmilyen egészségkárosodása nem lesz, és ugyanúgy tud már gyermeket szülni az illető hölgy, mint hogyha mi se történt volna. Úgyhogy én erre szerettem volna felhívni mindenkinek a figyelmét, és adják tovább, látom, hogy itt sokféle életkorú hölgy ül, adják tovább a fiataloknak is, az iskolásoknak is, hogy fontos ez az oltás, ingyenes ez az oltás ma Magyarországon, fiúknak is lehet, és én azt javaslom, hogy a fiúk is vegyék föl, mert akkor nem adják tovább a betegséget. Férfiaknak általában nem lesz bajuk a HPV-től, mert nagyon kis százalékban ott is okozhat rákos elváltozásokat, de gondoljanak a hölgyekre is, a fiúk is, a férfiak is, és adassák be maguknak ezt az oltást, mert akkor nem fogják továbbadni a betegséget. Úgyhogy ez egy nagyon fontos dolog. És mint mondtam, minden nap egy-két hölgyet elveszítünk a méhnyakrák miatt, és minden nap 3-4 megbetegedés történik, úgyhogy ezeken az arányokon lehet, és tudunk is csökkenteni, és most ennek a rendezvénynek is az a célja, hogy csökkentsünk ezeken az arányokon, és nagyon örülök annak, hogy ilyen sokan eljöttek és érdeklődnek. Ez iránt is arra kérem majd önöket, hogy adják tovább majd ezeket az információkat. A következő percekben egy olyan hölgy beszámolóját hallgathatták meg a jelenlévők, aki érintett a betegségben. Dan Beáta elmondta, hogyan vette észre, baj van. Tapasztaltam magamon olyan tüneteket, hogy először még azt mondtam, hogy nem tartottam neki jelentőséget. Egy iszonyú derékfájás. Ami úgy voltam vele, hogy 40 éves vagyok, van egy 2 éves kislányom, ez már biztos korán jár, és akkor utána csatlakozott még ehhez egy ilyen rendszertelen menstruáció, ami már azt mondtam, hogy valami nincs rendben, nagyjából esedékes is volt az éves méhnyakrák szűrés, és már akkor tudom, hogy be is jelentkeztem a nőgyógyászatra, és mire én odaütöttem, hogy nőgyógyászhoz, akkor még ehhez társult egy olyan tünet, ami már elég aggasztó volt, ez egy párommal együtt lét soráni spontán vérzés, akkor már valahogy éreztem én is, hogy valami nincs rendben, és el is mentem a nőgyógyászhoz, elmondtam a problémáimat, mondta, hogy egy bizonyos elváltozást lát a méhnyakon, de hogy ne ijedjek meg, ezzel nincs probléma, ezt még lehet kezelni, még időben vagyunk. Ezzel egyidejűleg le is vett egy citológiát, aminek mikor megérkezett az eredménye, akkor ez be is bizonyosodott, hogy nincs minden rendben, de még akkor is úgy voltunk, hogy annyira nem volt nagy a eltérés, hogy ebből nagyon nagy probléma legyen. Itt váltottunk egy kezelést, egy másfajta gyógyszert alkalmaztunk, és csak nem javult az eredmény. Emellett már ilyenkor készült nekem folyamatban egy HPV tipizálás, és hogy meglássuk, hogy mi van a háttérben, és akkor jött ki, hogy egy HPV 16-os vírussal van dolgunk, ami az egyik, én úgy tudom, az egyik legveszélyesebb a 4 közül, ami a méhnyakrák okozója. És akkor... És ami ellen az oltás hatékony? Igen. Ez azt hiszem egyedül a 31 ellen nem hatékony, nem tudom. És akkor mondtuk, hogy akkor itt már komolyabban kell foglalkozni a problémával, és azt tanácsolták, hogy ezt a sérült részt, ezt, amit doktor úr is mondott, egy ilyen konizációs segítségével távolítsuk el, és akkor egy szövet mintával megtudjuk, hogy mivel állunk szemben. Ez meg is történt valamikor 2023. februárjában, és nem fogom elfelejteni a pillanatot márciusban, amikor otthon ültem a nagylányommal, lecke írás közben, az eszében sem szembesültem a szövet annak a diagnózisával, ahol már kerekperec kiírják, hogy méhnyakrák, hanem ez egy csütörtöki nap volt, és én hát teljes kétségbeesés. Beáta arról is beszélt, milyen műtétek, kezelések következtek. Megkerestem egy nőgyógyász-onkológust, hogy segítsen nekem, hogy akkor most ez hogyan tovább is, mivel állunk szemben. És szerintem olyan 2-3 napon belül én már ott ültem az onkológián, és ott volt az, amikor először egy orvos mondta a szemembe ezt, hogy ez már nem rák megelőző állapot, ez sajnos már méhnyakrák, és ő akkor azt mondta, hogy valószínű, hogy egy ilyen nagy műtéttel, egy ilyen mindent eltávolító műtétel ettől meg fogunk tudni szabadulni.
2 héten belül akkor már felpörögtek az események. Na és én itt említem meg, amúgy én itt kerültem kapcsolatba a Májva Virág Alapítvánnyal, mert ilyenkor az ember mit csinál? Google és elkezd keresgetni, hogy akkor most mennyi idő van még hátra, rosszul kifejezve. És nekem nagyon sokat segített a alapítványnak, van egy ilyen zárt csoportja, ahol úgymond nőgyógyászati daganatokat érintettek vannak csak benne, és ha bármi problémánk volt, akkor ott mindig leletek értelmezésében, ott orvosi háttér is van, nagyon sokat segítettek. Akkor 2 héten belül megtörténtek ezek a képalkotó vizsgálatok, CT, MR, PET-CT, és akkor ott jött a második döbbenet, hogy a daganat az körülbelül 5 cm-es volt a mély száj, vagy a mély nyakom, és akkor közölték azt, hogy 2B stádiumba soroltak, és nem vagyok műthető. Szóval nem fogják tudni ezt eltávolítani, de akkor megint ilyen összeomlás volt, hogy akkor most hogyan tovább, és akkor mindig engem kijavított az orvos, hogy mikor azt mondtam, hogy nem vagyok műthető, hogy ezt ne így fogjam föl, hanem úgy, hogy az én stádiumom, meg az a műtét olyan következményekkel, olyan szövődményekkel járna, hogy erre már egy olyan kezelés fejlesztettek ki, ami műtét nélkül is, higgyem el, hogy teljesen 100%-ban tudnak rajtam segíteni. És akkor valamikor annyi még hozzátennék, hogy akkor volt egy ilyen nyirokcsomó érintettség, ami egy kis műtét után kiderült, hogy hál' Istennek az negatív volt, és így megkaphattam a onkotím által kiírt radiokemoterápiát kaptam, ami ez egy ilyen 5-7-es kezelés sorozat, ez állt 24 külső sugárkezelésből 5 héten keresztül, emellett minden héten kaptam egy kemoterápiát, és állt egy ilyen 4 darabos belső sugár, ilyen közelterápiának hívják, ilyen belső sugárkezelésből. Ezt valamikor tavaly augusztus közepén fejeztem be, és novemberben voltak esedékesek az első kontrollvizsgálatok, amit teljes mértékben úgy várta az orvos, hogy minden negatív is, és mindent eltüntetünk. És ez úgy alakult, hogy az MR-vizsgálatot, amikor megkaptam, akkor az kiírta, hogy még egy 6 mm-es maradvány látható. És akkor megint, hogy akkor ezzel most mit fogunk kezdeni. Aztán itt is azt mondom, hogy hála a orvosoknak, hogy nem hagyták ennyiben, mert azt mondták, hogy igen, nem szabadna már lenni semminek. Így tovább vizsgáltak, PET-CT-t csináltak, ami már megadta arra az esélyt, azt írta, hogy valószínű, hogy gyulladás maradt ott nekem még ennek a helyén, és akkor nekem történt, ez még nagyon közeli, múlt héten egy biopsziás vizsgálat, hogy mi maradt ott ennek a tumornak a helyén, és hál' Istennek pénteken megkaptam, hogy negatív. Gyulladás van, minden fekélyes rész, meg elhalt szövet, de semmilyen daganatos szövetet nem találtak. És akkor ezt még most erre még kezelést kapok, és aztán innestől kezdve fog beindulni ez a 3 havonta kontroll, szoros megfigyelés, képalkotó vizsgálatok, de nagyon nagy eséllyel biztattak az orvosok, hogy mivel nem volt sem erre áttét a szervezetemben, hogy így nem lesz további teendő a vizsgálatokkal. A beszámolót követően kérdéseket tehettek fel az érdeklődők, illetve elkezdődött a gyöngyhűzés, ami kötetlenné tette a beszélgetést.